Sziasztok! Köszöntelek benneteket újra innen a Kál mellett található Sügértanya horgásztóról, ahol az előző videómat azt úgy fejeztem be, hogy nem vagyok az a feladós típus, és addig fogok küzdeni, addig fogok hajtani, amíg a 10 kg feletti álomcsukámat meg nem tudom fogni. A mai nap az nyugodalmasan indul, viszont egy fél órán belül megérkezik egy nagyon erős, markáns hidegfront, és ez erős széllel fog érkezni, ami a csónakos horgászatok gondolatát elvetette, és itt jött képbe az én kedvenc nagycsukás módszerem, a döglött halas fenekezős horgászat, úgyhogy a mai nap során ezzel fogom magam próbára tenni, és ezzel eredek álmaim csukájának nyomába. Hiába sikerült kora hajnalban, fényváltás után egy kicsivel ideérjek, nem tudtam elkezdeni a horgászatot, mert egy annyira drasztikus és erős havazást hozó zivatar érte el a térséget, ami miatt egész egyszerűen nem tudtam összekészülni és felszerelni a botokat, úgyhogy most már így nappali fények közepette reggeli órákban kezdem meg a horgászatot. Nem is húzom sokáig az időt, ugyanis már a horgokat felcsalisztam. Várom a nagytestű csukámat. A kedvenc módszerem a nagy csukák megfogására a nagyméretű döglött halakkal történő horgászat. Ezen a boton, amit most élesítettem be éppen, ezen egy nagyméretű dévérkeszeget kínáltam fel, a másik botomon pedig egy nagy 60-70 dekás makrilának a farok részét fogom a horogra tűzni, a fejrészt pedig apró darabokra fogom fölvágni, és a két végszerelék környékére fogom szétszórtan bedobálni, mert a korábbi tapasztalatok azok azt mutatják, hogy ha ilyen magas halolajtartalmú haldarabkákkal megszórtam a pályát, akkor nagyon jó eséllyel várhattam a csukákat, és sokkal több halat tudtam úgy fogni, mint hogyha csak magában a horogcsalimat dobnám be. A csalihalak tárolása, szállítása természetesen fagyasztott állapotban a legegyszerűbb, amiben nagy segítségünkre van egy pici hűtőtáska, amiben igény esetén jégakúval akár egy egész napig is fagyos vagy hideg állapotban tudjuk tartani a csalihalainkat. És apropó csalihal, a tavon a tógazda engedélyével használtam csalihalat, illetve azok felkínálásához dupla 3-as horgot, ugyanis a horgászataim célja az a videókészítésen felül egy állományfelmérés is volt. A kora hajnali 0, maximum 1 fokhoz képest a hőmérő higanyszála vadul elkezdett száguldani fölfelé, és egészen 2 fokig meg sem állt, szóval nem sokat melegedett a hőmérséklet. Mindemellett erős északi-északnyugati szél fúj, és a légnyomás is szépen kúszik fölfelé. Ezek tipikus hidegfronti hatásra utaló jelek, amik a tapasztalataim alapján a legjobb feltételek csukahorgászat szempontjából, mert nem kell csak a korahajnali, illetve a délutáni fényváltásra hagyatkozni, ilyenkor egész nap számíthatunk a csukák kapására. Nagyon izgatott vagyok, hogy valamelyik csalim gazdára fogja találni, mert ha igen, akkor az nagy valószínűséggel nagy testű hal lesz, mert ebben a vízben jellemzően igen nagy 6-7-8 kilós, vagy akár 10 kg feletti csukákkal is jó eséllyel találkozhatunk.
mérlegelő ki van tárázva. Gyorsan belebújtatjuk ezt a gyönyörűséget. Hogy ki tudjon csúszni. Valamennyire visszacipzározom. És akkor nézzük a nettó súlyát. (10 kg 59 dekagramm. Megmutatom nektek is. Négy évnyi hajsza után végre a kezeim között tarthatom életem első 10 kg feletti csukáját. December 23-a van, holnap szenteste, úgyhogy az én ajándékom az most egy picit korábban érkezett. Nagyon hálás vagyok. Gyönyörű szépen elúszott. Megvan, amiért jöttem. Így teljes, hogy épségben és egészségesen úszik el az a hal, amiért ennyit küzdöttem. Ezen a horgászaton használt felszerelésről egy pár szót szeretnék ejteni. Az előttem látható bot, ez egy 3,1 font tesztgörbéjű, kifejezetten a döglött csalis csukázáshoz kifejlesztett horgászbot, ami 3 méter 60 centi hosszúságú. Ez egy nagyobb távolságok meghorgászására is alkalmas, erős, masszív, robosztus horgászbot, viszont mégis rugalmas, és van egy kellő lágysága, ami a csukák fejrázását tudja kompenzálni. Az orsó dobjára fölcsévélt zsinór az még egy nagyon fontos pont, ami 32-es fonott. Nem azért van szükség ilyen vastag fonott zsinórra, mert ennyire erős halak a csukák, bár azért a nagyméretű csukák azok igen jó erőben vannak általában, hanem azért, hogy még csak véletlenül se tudjuk beszakítani a felcsalizott horgokat, mert annak katasztrofális vége lenne. Gondoljunk csak bele, beszakítunk egy 2 darab 3-as horoggal ellátott makrélát, vagy bármilyen csalihalat, és azt egy csuka fölveszi. Nagy valószínűséggel végzetes lesz a számára, úgyhogy ezt mindenféleképpen szeretném elkerülni, ezért használok ilyen vastag és erős fonott zsinort. A végszerelék az a már jó párszor bemutatott, szabadon csúszó, teljesen ellenállásmentesen működő, nagy olmos, fenekezős végszerelék. A mai nappal már elkezdtek hosszabbodni a nappalok ugyan, de még csak 3:30 van, és már elkezdett sötétedni. Ezzel együtt pedig a hó is újra elkezdett szálingózni, úgyhogy a horgászat az szépen lassan a végéhez közeledik, de azért még bizakodom abban, hogy valamelyik csalim gazdára fog találni. Teljesen besötétedett, és ezzel együtt szépen kifehéredett a táj, mert a havazás az nemhogy alább hagyott volna, még jobban esik, de további csukakapásom az már nem volt. Viszont egyáltalán nem vagyok emiatt szomorú, ugyanis
megfogtam azt a fantasztikus csukát, amiért évek óta járom Magyarország vizeit. Rettenetesen boldog vagyok, így szenteste előtt egy nappal megkaptam azt, amiért ide jöttem. Köszönöm szépen, hogy ebben a videóban velem tartottatok, és megoszthattam veletek ezt a fantasztikus élményt.